itt lennék egy olyan videóban. FIFA 14 csavarás. Először nem ment, csak kaptuk meg a CD-t. Ja, a másikkal. És kezdjük is. És elnézést kérünk, hogy kicsit csíkos a kép. De látható azért. Elszar volt. Ezután a videó lesz a FIFA kis. Azaz! Telibe! Aha, ez telibe ment, hála Istennek. Sanyi fogunk majd ilyen FIFA videót másokat csinálni. Okay. Még lesz ilyen meccses videónk is majd. Megpróbáljuk. És ezt hányszor akarod megcsinálni? Ó, már feketítünk volt ez nem csak csipa volt ez. Az meccs jól lenne így bemenne. Bárgát szépen tudsz. Ez a korúbélesek után mindjárt én jövök. Ezeket Sanyi befejezi, mindjárt én jövök. Oké. És ezt a doktorsoknak megkapja. Oké, most Sanyi átadom a Sanyinak a kamerát. Átadom. Ennyi lenne a videó. Nem, most rávigyázik. Hát én ki fogom nyomni. Elsütsük el. Mit mondtál? Hát ez Hónap! Na, játsszál. Én csak meccsbe vagyok, jó. Én nem. Nagyot rúgsz. Majd kicsi lesz. Ezt befejezem azt. Mehetünk tovább a Sándor videózásával. Pappá, basszat. Vicces volt. Jó van, átadnám vissza a kart. Adom. 0 pontot írtél. Rázol csinálj. Gácibe, ez az. Még egy oldalt csinál a Sanyi, és vége lenne a videónak. Utolsó labda. Gyerünk, Sándor. Sávics. Na. Ennyi is lett volna ez a labda. 2014. FIFA 14. Labdacsavarás.